Szivar ég a számban, leülök a bárban, megnézem a filmet, ennyi az élet. Hát este fáradtam, hazatérve, ajtót nyitsz, és senki sem szól hozzá. Régóta magadnak egyedül élsz, férfi vagy, hát nincs kit már csókoljál. Belefáradtál az ismeretlen, barátoknak mondani jól vagyok. Öregen, de így telt le életed, s peregtek a percek, hónapok. Megviselt a nap, s megviselt az év, de egyre közelebb vagy célodhoz. Lehet, hogy ám párszor vétkeztél is, de humidorod este feloldoz. Goncsulja már hol, kisimul a lét, hát benned elcsitul ma minden szél. Határok elolvadnak, nincs már tér, így pihenhetsz, barátom, Istennél. Oda is lépsz, ajtaját kitárod, és a szokásos illata fogad. Cédrus, cédrus, és újra csak cédrus. Elfelejted az áldozatokat. Lelked könnyül, már nem vagy egyedül. Szép szivarod a kezedben pihen, szíved gyorsabban ver lélegzeted. Lassul érzed hát zsigereidben. Talpád megszagolva újra cédrus, krémcitrus és a finom kávébab. Hát gyorsan le is főzött kávédat, hogy párban is lehessen játéka. Goncsulja már jól, kisimul a lét, hát benned elcsitul ma minden szél. Határok elolvadnak, nincs már tér, így pihenhetsz, barátom, Istennél. Sziasztok, üdvözlök titeket, Varga Dániel vagyok, a Hungarian Cigarette Aficionadosnak a tulajdonosa, illetve a CBS Cigar tulajdonosa, és per pillanat, aki itt ül velem, nem más, mint Szabó Miklós Szivar Sommelier. Sziasztok! Üdvözöllek, Miki! Hát nagyon régóta, pont azt beszéltük az adás előtt, hogy nagyon régóta nem csináltam interjú videót, hanem inkább csak próbáltam nektek minél több ilyen változó tartalmú videókat feltenni, úgyhogy most ez ilyen nagyon új nekem is, újra új. De igazából van egy nagyon nagy, mondjuk így, hogy esemény, vagy hatalmas megjelenés, vagy egy újdonság a kezünkben. Már ugorjunk majd vissza egy kicsit az elejére, hát itt szó se volt interjúról. Ja, értem. Hát csak az, hogy videózunk egyet. Ja, hát videózunk egyet. Interjú, hát dobálózunk itt a nagy szavakkal. Persze. Egyrészt, másrészt megtehetjük. Én akartam tapsolni. Megtehetjük, úgyhogy ennyi. Szóval, igen, esemény van. Na, mesélj nekünk, mutass, várjál, föl is vesszük így messziről, megpróbáljuk. Messziről? Belemutatom először a kamerába, hogy innen szeretnéd? Innen, így, tökéletes. Szóval mesélj róla. Ez egy EP Carillo, hogy így mondjam, Casa Carillo. Itt a Casa Carillo az természetesen arra utal, hogy mi a gyárnak a neve, Casa Carillo Factory. De nagyon szép, lezárt, mondhatjuk egy ilyen tengerészkék
színnel, illetve a felirat az meg egy ilyen rozégoldszerű, vagy Á, bronz? szerintem bronz színű felirat, kék, sötét kék, egyébként Cario kéknek szoktam hívni. Direkt összenéztem, hogy a Pledge-nek ugyanilyen színű a doboza. Aha. Na, az tök jó. Nem, úgyhogy, Bontsuk fel, nézzük igen, meg. belemutatom, azért ide is hagy. Nagy esemény egyébként. Egy nagyon szép kis pak. Mindjárt tudjuk, kiderül, hogy mit találunk benne. Tudjuk, hogy mikor jelent Én meg a már pak? tudom. Idei megjelenés, Idei? és most érkezik. Mire az adás műsorba kerül, addigra már kapható lesz a boltokban. Akkor így kérdezem, hogy a Kazakari, tehát a Karióéknál is az idén került forgalomba, vagy az tavaly? Én úgy tudom, hogy igen, hogy idei. Én nem néztem utána ennek most, nekem ilyen meglepetés az egész, úgyhogy Sodródunk az árral. így van, próbálunk Ugye sodródni. kibontjuk, az árra. elszívunk belőle valamit. Na, legyen így. Beszélgetünk, Nézzük meg. amiről... Várj, hoztam, én is hoztam eszközt. Hoztál? Ne csak neked legyen már késed. Mondjuk nekem nem olyan profi szivaros késem van, mint neked, de ide néz, varázslat. Még egyszer. Fel akarom venni. Visszafelé is. Várjál. Mehet? Szólj, ha mehet. Tehát. Na, akkor nyissuk fel, ha már így De kivonjuk. zárjam is be, vagy Nem. Így nyissuk fel a dobozt. a Microtech szponzorálta. Ez mutassuk már meg a dobozt, nézzük szépen körbe. Van rajta egy gyönyörű szép zárjegy. Hát azt inkább engedjük el. Jó, nem áll. Szépet. Nem már. De már. Felirat, egy kép. Egy undorító felirat, dohányzás Féllábú. következtében. Igen. Figyelj, még az is lehet, hogy féllábú nőt ábrázol, mert Jaj, nem hagyjuk tudorodik az már. alsóhatja. Ami ténylegesen van itt egy tartalom igazából. Leveszem a nylont, és akkor lehet jobban fog látszani. Igen, az lesz az. Jó. Nylon rajta a borítás. Kíváncsian várom, hogy mi Mondj van már föl, benne. bazd meg. Már csinálom is. Jó, de kis türelmetlen vagy. Elvágod azt a gyönyörű szép zárjegyet, hála. az Várjál, Isten. nem viszél a kés. Meg kell éreztetni. Mekkora lenne, most elvágnám a kezem. Vagy engem így a szemembe beleállítanak. 2 van Dániel. Izgult valami. Azért csak megbírkózott vele. Hát nem feltétlenül a dobozbontásra vagy szivarbontásra készítették ezt a kést. Na, és akkor most így ezt félretesszük, nézzük meg így. Ragd le az asztalra, hogy Marha szép. fény legyen. Nagyon szép. Tényleg ez a kék, ez ilyen matt kék, nagyon szép. Hozzárakjuk a kést is még a szép képért. Gyönyörű. És akkor itt lehet látni, akkor most már itt ténylegesen láthatjátok is. Lássátok feleim. Pledge 2020-ban a numero 1, Encore 2018-ban a numero 1, és ugyebár a La Historia 2014-ben a numero 2. Úgyhogy ezek a szivarok vannak per pillanat itt a... Dániel most fogadérzést kapja, most sétáltál bele a műsor. De most már ülj ide hozzánk. Akkor már gyere! Belemosolyogni a kamerába. Tessék, itt van. Gyuri. Szóval szép kék, igen, gyönyörű hölgyes üveg felirat, fel vannak jegyezve rajta Nem veszed fel a kinyitást? De csak el akartam mondani, hogy mi van benne feljegyezve. Gyakorlatilag ami az elején van feljegyezve, az a Cigar Aficionado-nak, és nem a többinek, hanem a Cigar Aficionado-nak az eredményei az évenként a top 25 legjobb szivarjából. És ez direkt azért van így, mert hogy azt fogadják el a legmonumentálisabb, legerőteljesebb résznek, mondjuk így, hogy a legerőteljesebb évszivarja díjátadásnak. Hát nyilván a Cigar Aficionados a legnagyobb olvasóközönséggel rendelkező szakirodalom. Itt a 3 szivar, ugyebár van benne egy Pledge, méghozzá a Prequel szerintem. Igen. Az Encore-ban Majestic. Encore-ban a Majestic, és La Historiából pedig az E3, hogyha jól gondolom, de ez még nem biztos. Ide is van írva. Jó, akkor most már jó. Igen.
Tehát megkapjátok igazából a 3 leghardcore-abb, legjobb, legerősebb szivart, idézőjelben már, hogy eredmény szempontjából, és nagyon szép belül ez a bársony. Hát egy kicsit ilyen kopogós bársony, de igen, de jó. Illetve belül is rá akartak egy bársonyt tenni, egy ilyen, hát nekem nem ennyire az nem puha, de fogjuk rá, hogy olyan. De amúgy szép, nekem tetszik. Mennyibe kerül? You've got to trust me. Wait, what's going on with his eyes? Oh, they're getting bigger. Oh, kitty! Megfogtál 16 környéket? Aha, picit kevesebb, 15.008, ha minden igaz. 15.008, most per pillanat, hogyha jól tudom, és ha megnézzük a Szivar XY az én, ugyebár amit a Balázsunk csinált nekünk, ott az árakat külön, Szivar XYZ, ha mondjuk azt, hogy a... Igen, ha külön vennétek ezt a szivart, hát ugye a Rahistoria az 6005-be kerül, a Pledge Prequel 6000-be, az 12.500, és az Encore is úgy emlékszem, hogy 6005. Ja, de jó, hogy keresem. Szóval mindegy, akkor nem kell nekem most feltenni a Dolgozz meg a pénzedért. Szivar XYZ-t. Úgyhogy kapásból spóroltok körülbelül 3000 forintot, ha ezt megveszitek. Érdemes, mert nem sokáig lesz szerintem piacon. Igen, limitált jelen számban kaptunk mi is, BTC-ben található valamennyi. Na, az, hogyha jól Pardon, tudom, most ugrunk a jövőbe, található lesz. található lesz. De hogyha jól tudom, akkor elméletileg csak ott lesz található, nem? Hogy mindenhol? Nem, hát elvileg bármelyik dohányból tudsz belőle rendelni, ODB-n keresztül mindenki tudja ennek a menetét. Az enyém már kibontva. Ne, ez a tiéd, azt magamnak hoztam. Légy szíves, becsomagolva, stb. Ne viccelj meg. Akkor én kapom a mérgezetet. Egyértelmű. Szóval a mai szivarunk az a La Historia E3 nagyságban, lineában, hogy így mondjuk. Egy parajó szivar. Már szerintem láttátok az adást, hogyha visszanéztek a második évadra, akkor csináltunk az Encore-ról egy szivart, méghozzá Harmad Danival, ahol nagyjából elmondtam a történelmet. Úgyhogy... Mondd el még egyszer, ismétlés a tudás anyja. Elmondanám, csak szerintem nem lenne elég a műsor, mert körülbelül szerintem 2 órás csak a történelem. Szétvágod. Amit, jó, persze, nem vágom. Repetito est mater studiorum. Civis pacem parabellum. Na nézzük. Nézzük. Marha szép szivar, nekem egyébként nagy kedvencem. Tehát, hogy azt azért szeretném leszögezni, igyekszek mindig pártatlan maradni, de én azért Ernesto Pérez Carrillo mester nagy tisztelője vagyok. Szerintem a mai élő blenderek közül én ki ismerem mondani, hogy őt tartom a legtöbbre. Nagyon-nagyon jó szivarokat készítenek, és én nagyon szeretem őket. Ez a személyes véleményem. Most nem a Szivar Sommelier szólt belőlem, hanem Szabó Miki, mint magánember. Ha mint magánember kérdezitek, nekem szintén az egyik kedvenc márkám, de ezt már elmondtam szerintem, hogy szintén az egyik kedvenc márkám, az egyik, és nyilván nekem az Encore a kedvencem, hogyha úgy tudom, neked a Pledge. Igen. Nekem az Encore a kedvencem. Hát azért nem gondoltad, hogy Pledge-et fogunk szívni, mert ezt nyilván megtartom magam. Szóval a La Historia pedig nekem az első olyan nagy meglepetésem volt, amit igazából nagyon úgy gondoltam, hogy ez egy túl erős szivar lesz, amit nem fogok tudni elszívni, és így bántó lesz. És annyira kellemes meglepetés volt, hogy az nem egyszerű, tehát nem tudom elmondani nektek. De nézzük meg a szivart, ugyebár, hogy hogyan néz ki szín. Szép. Nekem Barna. Ja, az a baj, nem jók a fényviszonyok. egy erős Maduro és Oscuro közötti átmenetet mondanék per pillanat. Maximum, én maximum Maduro. Nem, de lehet, hogy te sötétebben ülsz.
Az oszkúr, az feketének. Az feketének, de azért mondom, hogy a kettő közötti átmenet nem Adorónál meg sötétebb, és hogyha megnézed, akkor vannak ilyen sötét-fekete kis foltok rajta. Na, befogta a kékbe ásony. Így van. Nem tudjátok, azért bombáskodunk, mert egyébként most itt a Sunhill Bistróban, ahol forog a műsor, és nem azért van mögöttünk a felirat, mert reklámozni szeretnénk a helyet, bár nagyon szeretjük, a helyet nagyon jó kis hely, hanem hogy annyira érdekesek most a fényviszonyok, így kora, nem is, hogy kora, mert majdnem késő délután, hogy elég volt megtalálni ezt a helyet, hogy ne süssön be a nap, de lássunk is, és azért bombáskodunk most itt a színekkel is, mert hogy nem tökéletesek a fényviszonyok. Kapunk egy ilyen kis leírást is benne. Nem gyújtok rá? De mikor? most kapunk egy ilyen kis leírást is benne, amit nektek megmutatok. Lássátok. Feleim szümtükkel. Lássátok feleim szüntükkel. Mik voltunk. És mik vagyunk. Mik vagyunk. Ehhez a szivarhoz, mivel ez egy enyhén boxpress parejo, talán elbírja a lyukasztást vagy fúrást, ugyanakkor mint szinte mindenhez az egyenes vágást tudnám javasolni. Aztán kinek a szája íze szerint, kinek mi a megszokott a fét is, éppen milyen vágó van nála. Nekem fét is, nekem. Szóval gyakorlatilag amit láthatunk a szivaron, hogyha kívülről megnézzük és a külső részét, vagy a külső feléből okoskodunk, akkor van az alján egy ilyen talpvédő. Ezt keresed? Gyújtod? Ne, elraktam a késem. Még mielőtt új gazdája lesz, láttam, hogy tetszett. Van nekem? Nekem nincs olyanra szükségem. Meg tudom én védeni magam. Szóval... Nekem szükségem arra, az alján van egy sejem, ami igazából lábrészt védi, amit én úgy szedtem, hogy egy kicsi rajta is maradt. A gyűrű, ami rajta van, a fejrész gyűrűje és a fejrész kezdő gyűrűje 2 darab gyűrűből áll. Fölül egy nagyon szép motívumban látjuk Lizettet, és keresem. Az érdekesség van ebben, hogyha jól tudom, hogy a kis sárkányt erre még nem tették rá, amit a Lizett kisfia rajzolt. Figyelj, ha jobban megnézzük, 2 nő van rajta, igen, tehát valójában 2 sárkány van rajta. Az egyik ifjú Perez-Carrillo-nak a felesége, a másik pedig a lánya Lizett. És hogyha a későbbi szivarokat nézzük meg, akkor a gyűrűn láthattok egy kis sárkányt, méghozzá Lizett mellett, tehát hogyha így nézitek, akkor a gyűrűnek a jobb oldalán lévő nő ő Lizett, tehát a lánya ifjú Perez-Carrillo-nak, és hogyha az újabbakat nézzük, az Encore-t, vagy akár a Pledge-et, ott biztos, hogy lehet, hogy csak én vagyok vak és nem látom, de próbálom megkeresni, de elméletileg egy ilyen kis sárkányt kell találni, az pedig Lizett kisfia rajzolta azt a sárkányt, és azért tették föl rá. Én szokásosan. Kés van nála, meneküljetek. Így van. Biztos, hogy elvágom valamimet. De jó illat van, már innen. Ne, ez még a saját kipárolgásom. Ja, értem. Nagyon tetszett szivar, gyönyörű gyűrűvel, felragasztásnál egy icipicit el van csúszva, de hát ez a legjobb családban is megeshet. Mondjuk azért erre figyelniük kellene szerintem. Hát én azt mondom, hogy szeretem őket, de mondjuk azt, hogy ez a prémium szivarjuk. Tehát ez a full prémium szivarjuk, és ténylegesen lehet is látni, hogy mind a kettő gyűrűnek az összeragasztása az el van csúszva. Tehát ezt akármennyire is taglaljuk. A tiéd is, a felső gyűrű is. Attól ez még jó eséllyel egy nagyon jó szivar lesz. Egyértelmű, csak azt mondom, hogy ha már tényleg egy prémium szivarról beszélünk, akkor azért erre már azért szerintem kellene figyelni.
Úgyhogy Akinek bántja a szemét, vegye le nyugodtan. Erninek üzenem, aki per pillanat Ifjú Perescario-nak a fia, és a cégnek hogy így mondjam, a per pillanatnyi gazdasági részével foglalkozik, illetve Lizetnek, aki pedig a reklámmal és mi egymással, hogy azért erre figyeljünk. Bár nem jut el hozzájuk sajnos, de... Azt nem tudhatod. Soha ne add fel az álmaidat. Lehet alig várja a hétfőt. Ott a monitor előtt. Ez mindig meglep engem, hogy mennyire könnyű ez a szivar. Amikor ránézek hogy egy ilyen nagyon sötét madúró levélről beszélünk, már lenne egy olyan gondolkodásom, hogy szét fogja csípni az első retróba az orromat. És egy iszonyatosan jó. Igen. Egyébként ez az egyik, amiért nagyon szeretem akár jó szivarokat, hogy mindegyik olyan kiegyensúlyozott. Hát lehet, hogy például erős vagy magas nikotin tartalmú, mint mondjuk az Encore, de akkor is kiegyensúlyozott. Három közül neked? Favorite? Pledge? Egyértelműen a Pledge, igen. Tehát, hogy az annak idején kapott 98 pontot, teljesen megértem. Szerintem az a hiányzó 2 pont és a 100-ból az a küllemen ment el. Elméletileg az első olyan szivar, amelyik ilyen magas pontszámot kapott, 98-at. És az utolsó is, tehát igen. Se előtte, se utána. 92 óta, amióta megnyitott a Cigarra Aficionado, azóta, vagy elkezdték a Cigarra Aficionadót csinálni, újságot kiadni, azóta a legmagasabb pontszámú szivar 98 ponttal. Ez is kapott 95-öt, illetve, ha jól tudom, Perescario-nak ez volt az első szivarja, amit Nem jól tudod. Nem jól tudod. Amit a saját nevén adott ki. Amit a saját nevén adott ki, az 2009 áprilisában nyitották az új gyárat, ugyebár. És áprilisában, amikor megnyitották a gyárat, akkor meg kell néznem, mert abban... Tényleg igen, valamit kiadtak előtte, de hogy... Abban lesnem kell, és az nagyon nagy csalódás volt az átlag közönségnek, ugyanis ezt felírtam, hogy mindenki, tehát abban az időben, ugyebár, nem fogom megtalálni, abban az időben ugyebár mire vártak az emberek? Akkor, amikor ifjú Ernesto Perescario, tehát a harmadik, mert 4 generációról beszélünk, a harmadik generációs Ernesto Perescario visszatért, akkor mindenki azt hitte, hogy a legnagyobb márkájukat fogják újra kiadni, ez pedig a La Gloria Cubana volt ugyebár. Mert ezt még a kubai, amikor még Kubába éltek, akkor ők megvásárolták ezt, és amikor tovább mentek, akkor újra elkezdték csinálni a 1974-ben, vagy 74-ben, igen. Elkezdték csinálni a La Gloria Cubánát, pontosan 73-74-ben, és nem akarom nektek találni ezt. És mindenki azt várta, hogy egy olyan szivart fognak olyan összetétellel kiadni, mint a La Gloria Cubana, de gyakorlatilag nem. És pontosabban azt fogalmazta meg, hogy akkor, amikor eltöltött 20 évet a La Gloria Cubana szivarmárkával karöltve, és 10 évet, ugyebár ezelőtt 10 évig dolgozott a General Cigarsnál, akkor igazából egyetlen egy dolgot gondolt mindenki, hogy egy olyan fajta szivarral is jön ki, mint a La Gloria Cubana, ami előtte volt. Azonban EP Carrillo Edition inaugurált hozta, aminek a mérete Encore. És innen jött az Encore név. Tehát a 2009 áprilisában volt ez, és 2009 áprilisában, amikor kiadta ezt az EP Carrillo Edition inaugurált, akkor utána, és ezt egyetlen egy méretbe adtak, és a méretnek Encore volt a neve, akkor nagyon adta magát, amikor 2018-ban igazából 9 évvel később, amikor az Encore-t kiadta, hogy mi is legyen a szivar. De ez csalódás volt, ezt tegyük hozzá.
Na, akkor jó is, hogy nem szívtam bele. Azért megpróbáltam volna, tehát hogy mondom, Én is azt egy kívánom. ügyes szakemberről beszélünk. Mindenesetre 2014-ben ez a második lett 95 ponttal. Így De van. 95 ponttal nyerni szoktak. Így van. Úgyhogy nem egy olyan rossz teljesítmény ez. Az Encore talán 96-tal nyer, 95-tel nyert az is. 96. Azért tegyük hozzá, hogy a Casa Carillo, ami itt van alatta, és a Casa Carillo Cigar Factory, ami legalul van, az ugyebár akkor, amikor nem mondjuk így, hogy egy ősrégi gyárról beszélünk, hanem ez gyakorlatilag amikor visszatértek és el akartak kezdeni újra a szivarkészítéssel foglalkozni, de már családi szinten, 2009-ben, amikor a Generalsnál végeztek, vagy Generalsnál végzett Ernesto Pérez Carrillo, akkor úgy gondolt, hogy az egész családot be akarja vonni, mert akkor, amikor 97-ben megkötötték a szerződést, vagy 97-ben elkezdtek tárgyalni, és 99-ben kötötték meg a szerződést, akkor, amikor 97 előtt beszélt a lányával, a lánya akkor még egyetemista volt, a fia pedig 15 éves, és így nem tudott a család vele együtt dolgozni, és akkor, amikor 2009-ben visszatért Ernesto Pérez Carrillo, akkor már a fiával és a lányával karöltve együtt készítették a szivarokat. Ahogy elmondtam, Ernesto Pérez Carrillo fia Ernie, csak így hívják, ő is Ernesto Pérez Carrillo, de Ernie-nek hívják, Ernie-nek becézik, és Ernie inkább a gazdasági részével van tisztában, és azokat viszi, banki folyamatokat, gazdaságot, jogi részét, Lizette pedig a reklámot, szintén a jogi részt, mivel jogi egyetemen is tanult, jogi részt, a reklámot, a brandeket, az egészet, és így háttérben pedig Ernesto Pérez Carrillo, az idősebb, tehát az apjuk, pedig felügyeli a keveréstől kezdve mindent, amit igazából így szétosztottak a család részei között. Úgyhogy egy nagyon jó kis családi brandről van szó újra, mondhatni azt. De visszatérve a gyárba, eredetileg a Tabacalera La Alianza nevezetű gyár volt, akkor, amikor 2009-ben megvásárolták. Azt kell tudni, hogy már akkor az egyik legnagyobb gyár volt, keresem nektek a helyet, Santiago Zona Franca negyedében található, Dominikai Köztársaságban, és már akkor 40 000 négyzetméter volt a gyár. Úgyhogy egy ilyen óriás méretekkel rendelkező gyárról beszélünk. Te voltál már ott? 4 hektár, nem, de jó lenne. Carrillo-ban pont nem voltam. Na, milyen neked? Jó. Bővebben? Aha, Nagyon jó. Ugye nem tudnék róla objektíven nyilatkozni, de nem akarok. Én szeretem ezt a szivart. Vagy most legyek? Nem, legyünk Menjünk át hivatásosba? Úristen, very big. Very? Very big. Menjünk át úgy hivatásosba, hogy igazából mondjuk el tényleg azt, hogy mit lehet érezni. Icipici félreégést kezdek itt tapasztalni. Aztán simán lehet, hogy így az első, mit tudom, másfél centi után ezt még kiigazítja magát. Látok egy icipici sérülést a borítólevélen. Egyébként végig tapogattam a szivart, mielőtt meggyújtottam volna, sehol nem érzek soft spotot, tehát hogy jó a kirolgozás. Egyébként a boxpress szivaroknál elő tud fordulni. De tök érdekes, hogy erre nem tudjuk rámondani, hogy ténylegesen az a négyzetes boxpress. Igen, ez egy kicsit. Egy ilyen kis oválisabb boxpress. Igen, hát ugye ez nagyon sajátjuk ez a forma, hogy egy picit meglapítják a parejókat. Ugye most már csinálja AJ Fernández is az ovál sorozattal, amik egyébként nagyon-nagyon jó szivarok szintén. A szivarnak az ízei azok nekem nagyon bejönnek. Nyilván ez a
azért Dominikát kijelzem belőle. Tehát ez a fekete teás íz, ez nagyon erős, ez nagyon jó. Nekem már az elejétől megvan. Én elfogult vagyok, nekem nagyon ízlik. Igen, szinte biztos, hogy még a végén is fogjuk ezt érezni. Nekem nagyon ízlik, ez tényleg az, hogy ez a fekete teát hozzá társítotok, hogyha nem szeretitek magába, akkor tényleg egy nagyon kevés cukorral, iszonyatosan jó ízt tudna adni, és annyira felerősíti, annyira krémesíti az egészet. Nekem is egy félreégés található benne. Megpróbálom nektek megmutatni. Tehát van egy enyhe félreégése. Tiéd talán kezdi kihozni. Igen, nem? kezd. Bár ezek a Kialakul még púpos gyerek a prés alatt. Ezek a fényviszonyok, ezek borzalmasak. Szépen tartja a hamut. Remélem azért... Nyilván ez a kis sárgás elszíneződés a hamun, ez arról utal, hogy azért a nikotin tartalma aránylag magas a szivarnak. De egyébként szép színű, tömör a hamu. Miki leszette a hamut. Igen, meg akartam nézni, hogy mennyire marad egybe. Nekem is azt látom, hogy itt azért átlátok rajta. Mármint, hogy nem A betűt, hanem amúgy átlátok rajta. Mert aki átlát, az lásson B-t is. Tehát... Milyen jó a szemed. Elég abból egy az előbb, meg hogy féltetted itt a késtől a szemedvilágát. Tehát ilyen jó szemből egy is elég lenne. Nem. Jó szív az gyerekek. Földes Vegyetek sokat ebből a boxból. Nagyon szép karácsonyi ajándék lesz. Karácsonyra lesz megjelentetve? Nem. Mikor kezdődik a megjelenése körülbelül? Gyakorlatilag az október 20-ai héten. Hát akkor van 2 hónapotok karácsonyig. Tényleg hogyha szivaros ismerősötök van, ez egy nagyon jó kis vásárlás. Szépen be lehet csomagolni. Doboz olcsóbb, mint hogyha 3-at külön megvennétek. Nagyon szép. A szivar nekem alapjában az, amit hoz. Az a fás íz, nekem az, ami egy ilyen krémességgel összekeverve hozza ki ezt az egyensúlyt, amiről Miki is beszélt. Hogyha ezt a 2 ízt már le tudjátok igazából követni, akkor az már egy ilyen jó dolog. Melletti lévő jegyek, amik nekem megjelennek talán ilyen másodlagos jegyben, egy enyhe bőr, talán egy föld, de inkább bőrt mondanék, bőr, fa, vagy ez a fás, és nem cédrusos ízt mondanék rá, hanem valami másfajta fás ízt éreznék rajta, ami nem bántó. Nagyon erős ilyen pörkölt. Fa, amit te ez a tölgy. Tölgy? Határozottan tölgy, illetve kávét érzel benne? Igen, azt akartam mondani, hogy nem kávét érzek, hanem pirított kávébabot. Pirított kávébabot. Hát nyilván pörkölt. És nem pörköltet. Ja, nem. Én azért jöttem. Körömpörkölt. Nem szeretem. Ne bassz. Tegnap benn voltam a Noellával sétáltunk, így esténként azért próbálunk így valamennyit sétálni, és mentem a boltba, mondta, hogy menjek be, mert kutyával voltunk, és akkor nem mehet be az egyikünk. És mondom, akkor bemegyek, nehogy te elmenjél. Mert hogy krumplit kellett venni, meg ilyesmit, és a krumplit elfelejtettem nem érni. Beszarsz. Teljesen K.O. volt. Bemegyek a pénztárhoz, odaadom a krumplit, csávó ilyen mogorván, este tolt fél órát. Spár? Valami hasonló. Ilyen a spárba kell magadnak mérni. Tessék? A spárba kell magadnak mérni, te ez kóboi már pénztárosok mérni. Nem, ez kisbolt volt. És mondja a csávó, hogy ezt le kellett volna mérni, mert mi kisbolt vagyunk. Hát mondom, ne haragudj. És akkor jött egy másik csávó, aki meg vitte volna el a krumplit lemérni, és közben jött a biztonságőr. És a biztiőr, tudod. Egyes típusú? Még nem, ez az átmenet. Szerintem ez nagyon friss biztonsági őr volt, vagy már a nagyon öreg volt, nem tudom, hogy melyik. De nem ez hogy is jövök, hello, szia, légy szíves, nem ez volt. És elkezdi mondja a csávónak, nézi, amint viszi el a krumplit. Mi lesz, paprikás krumpli? És mondom, ne haragudj, mondom, én voltam a balfék, aki nem mérte le, elnézést. És jaj, elkezdi csávó, nem, hát vevő az. Mondom, nem, csak mondom, elnézést, elfelejtettem, most vagyok először a boltba itt. Mondja a csávó, ja, mondom, a paprikás krumpli. Az jó ötlet. Azt mondom, az nagyon jó ötlet. Mondom, elkezdi, szereti? Mondom,
hát egy kis kolbásszal felturbózva, meg egy kis sonkával, mondom, szalonnával felturbózva, mondom, egészen jól működik. Csávó így áll, hogy zsébek, így áll a bisztőr. Nem mondja, én annyira éhes vagyok. Én annyira délben elhoztam a deles kajámat, és elfelejtettem belerakni az uzsonnámat elkezdi, és azóta nem ettem, ez így nagyon éhes vagyok, mondom, akkor még mondok valamit. Mondom, marhapörkölt a másik kedvencem. Tarhonyával. Mondom, nem. Marhapörkölt a mamánfajta szaggatott nokedlivel. És elkezdi, hogy így annyit rám néz, így honnan valósi. Mondom, Tolna megye. Elkezdi, ne, mondom, de. Elkezdi, és a mamája, ha lehet ilyen kérdés, mennyi idős? Mondom, 88 éves. És mondom, csak hogy tetézzem a dolgot, mert hogy mondom, otthon van, mármint, hogy nem a mamám, hanem a kaja, csak hogy tetézzem a dolgot, mamám kézzel nyújtott rétest, és azzal csinálta, és ők csinálta a rétest. Azt láttam, azt jó kiposztoltad, hoztál belőle? Otthon van, aha. Nem, ide. Nem hoztam, miért? Te hoztál nekem valamit? Hoztam. De kaját. Végét el tudod rágni. A csávó az annyira ilyesved elkezdi, így odajött, elkezdi, na, akkor viszontlátásra, így is elküldött a picsába. Jó marha, lábszárpörő, tarhonyával. De nem ez a új hullám, ilyen kézi tarhonya. Rendes úttörő pogácsa. Az. Mondjuk én a nokedlit szeretem hozzá nagyon-nagyon, meg mamám ennyi csípős sem csinálja, de az iszonyatosan jó. Na ebben a szivarban ne keressetek marha pörköltet, meg külön pörköltet, viszont a kávébabot, pörkölt kávébabot, azt keresettek meg, valószínűleg fogtok is találni benne. Nagyon finom. Tényleg azt lehet mondani, hogy ez az E3 méret, ezért azt mondod, ilyen 6005 vagy 6900? 6005. 6500 forintért. Hát szerintem tudjátok a pontozási rendszeremből adódólag, hogy körülbelül kevés szivarnak mondom azt, hogy 10/10 az árérték aránya. De erre azt tudom mondani. Nekem ez az. Ez hozza azt, amit kell. Megfelelő változások, megfelelő ízek. Az ízeknek a spektruma nagyon jól jelenik meg, nagyon erős. Nem az a lecsapó, nem tépi szét az órodat. Nagyon jól tud működni, és tegyük hozzá, hogy 2014 IPCPR-en adták ki, hogyha jól emlékszem rá, és ez 11 éves szivar. Tehát 11 éve van a brand, meg a line. Majd nem brand, hanem a line. 11 éve van. És főleg, hogyha azt nézzük, hogy onnan jött, hogy egy munkaelkerülésként jött ez az egész brand. Ugyanis 1907-ben Ernesto Pérez Carrillo, az akkori Ernesto Pérez Carrillo, a bátyjával nem tudta azt, hogy mit csináljon nyáron. Így indul a történet. Na várj, Kubában mindig nyárban. Tehát úgy, hogy amikor ők végeztek végeztek a sulival, kint voltak, és nem tudták azt, hogy mit csináljanak. És természetesen Kubában vagyunk, Ernesto Pérez Carrillo és a bátyja kiötlötték azt, hát, hogy nagyon olcsón lehet venni dohányt, meg lehet szerezni dohányt. Hogyha most én faluról jövök, akkor azt mondtam volna, hogy lehet lopni dohányt, mi hogy mindenhol azt csinálnak, mi falun mindig loptunk mindenfajta. Találtunk nagyon sokfajta gyümölcsöt, meg mi egymást. Ők is remélem, hogy ebbe az irányba gondolkodtak, és úgy gondolták, hogy ők leülnek egy ilyen kis asztalhoz az utcán, ezt ugyebár csincserillóknak, vagy csincséróknak, vagy csincserillóknak hívjuk, ez a párfős gyárakat. Leülnek az utcán, és elkezdenek szivarokat sodorni, és akkor még 1 centért adták el a szivarokat, ez 1907-ben, amerikai dollár már ugyebár bejött, és 1 centért adták el a szivarokat, és innen indult minden, hogy annyira jó szivarokat, meg annyira jó blendeléseket csináltak, hogy nagyon sok mindenkinek tetszett, és elkezdtek felfejlődni. Azonban az ifjú Ernesto Pérez Carrillo már 1928-ban már nem ezt követte, hanem ő egy szinttel feljebb lépett, és egy olyan céghez lépett be, aki azzal foglalkozik, hogy dohányleveleket gyűjtött össze,
a Cuban Land Leaf Tobacco céghez szerződött el, és ővé volt a kubai levélimport. És így kezdett el, tehát ő nem sodort szivarokat, hanem ő a levelekkel kereskedett. És mindig is az egész családjának az volt az álma, hogy egy gyárat fognak venni, és egy gyárat fognak nyitni. Azonban ifjú Ernesto Perez Carrillo ezt volt egy másik, hogy így mondjam, szuper képessége, az pedig nagyon jól látta a gazdasági változásokat az életbe. És abból következőleg, hogy el tudta mondjuk az apja, Ernesto Perez Carrillo 1907-től ugyebár el tudta tartani a családot azzal, hogy szivarokat sodort, ifjú Ernesto Perez Carrillo nagyobbat mert álmodni, és ő azt gondolta, hogy majd az ő életébe eljutnak odáig, hogy egy gyárat fognak nyitni. És ugyebár a Cuban Land Leaf Tobacco-nál, CEO-nál elkezdett dolgozni, és az ővé volt a teljes kubai export, ami azt jelenti, hogy felvásárolta a leveleket, és ugyebár Amerikába küldte és adta el őket. És ez volt a teljes feladata. És elkezdett már saját magának is venni ezekből a levelekből, mert úgy gondolta, hogy ez egy nagyon jó befektetés. És akkor, amikor jött a második világháború, ugye az első világháború után vagyunk, akkor azért mondhatni azt, hogy lehetett érezni azt, hogy benne van a levegőben egy második világháború. Sajnos az emberek akkor, vagy nem sajnos, nem tudjuk, az emberek elkezdték egyre kevésbé érdeklődni a levelek iránt, vagy a dohánylevelek iránt. Ugyebár itt most nem oszt vagy szoroz az, hogy szivar vagy cigaretta levélről beszélünk, de érezhető volt az, hogy elkezdett csökkenni a kereslet a dohánylevelek irányában, miközben Ernesto Perez Carrillo-nak, ifjú Ernesto Perez Carrillo-nak pedig az volt a feladata, hogy felvásárolja ezeket a leveleket. És ő attól, hogy a cég nem akart vásárolni, ő elkezdte saját magának a maradék pénzéből felvásárolni ezeket a leveleket. Miért? Hát ugyebár kisebb volt a kereslet, gazdákon rajta maradt a levél, és így nem tudtak vele mit csinálni. És így az árak folyamatosan szakadtak lefele, és jóval áron alul meg tudta vásárolni a leveleket. Ezt odáig húzta, hogy volt egy kis raktára, és ott 4000 bála levél volt. 4000 bála levél volt. És ugyebár megjött a világháború, a gazdák teljesen szinte leálltak a dohánytermesztéssel. Ő neki volt 4000 bálája, amit elrakott, nagyon csúnyán áron alul vásárolva, és ugye jött az első világháború, aztán jött ugyebár Amerikának a hadbalépése, Pearl Harbor, Amerika hadba lépett, és mi történt? Minden katonának ugyebár a cigaretta az a felszerelésének a része volt. És innentől kezdve újra... Nem is a felszerelésnek, de a fejadagnak a része. A fejadagnak a része, elnézést. És ugyebár mi volt a legnagyobb változás ebben, hogy a kereslet megnőtt, drasztikusan megnőtt, de hát a gazdák azok nem úgy tudnak változni, hogy és akkor most van levelem, hanem úgy tudtak, hogy akkor most elkezdünk elültetni. De hát nem volt senkinek levele. Kinek volt egyedül? Ifjú Ernesto Perez Carrillo-nak volt levele, és nagyon csúnyán, nagyon magas áron, tehát többszörös szorzóval tudta eladni, és a többszörös szorzóval eladás után tudta megvenni az első gyárát, ez pedig, szintén lesek, mert megint név, ez pedig a Calle 8 volt, vagy pontosabban a Miami-ba vette meg a Calle 8 gyárat, nem, az 68-ban, ide 68-ban megvette a Calle 8 gyárat, de hogy visszaugorjunk az időbe, azt már nem ebből a pénzből vette meg, mert igen, most keverem, elnézést, nem a Calle 8, az 68-ba jött, és előtte volt neki a Kubába egy gyára, az pedig az El Credito gyár volt. Azt 48-ban vásárolta meg ifjú Ernesto Perez Carrillo, az El Creditót. Aztán ugyebár jött az embargó, ugyebár mondjuk azt, hogy azt tudjuk, a San Cristobal fele vezető félúton volt az El Credito gyár, ez félúton volt Havana és Piña del Rio között, pontosabban mellette San Cristobal mellett. És ifjú Ernesto Perez Carrillo utána a politikai részre is lépett, csak aztán jött az embargó, úgyhogy el kellett kezdeni elmenekülni, és ő már az első hullámban benne kellett, hogy legyen, mert ugyebár az ellenséges
pártnál volt, innentől kezdve ő rá vadásztak konkrétan, úgyhogy ő a családjával 1959-ben már elmenekült, és akkor, amikor elmenekült, akkor sajnos nem tudott magával pénzt vinni, sőt nem tudott semmilyen papírt vinni, hogy neki milyen tulajdona van, és az ő tulajdonában volt ekkor már a La Gloria Cubanának a márkája, mert azt megvásárolták. De hát ezt nem tudta sehogyan bizonyítani, úgyhogy ő elkezdett először egy bárban dolgozni, a bár után megvásárolt egy bárt, utána az már saját munka volt, és utána egy éttermet vásárolt, és az étterem után volt az, amikor 1968-ban megvásárolta Calle Ochoa-t, azt Miamiban történő vásárlása volt. Igen, hát ugye Miamiban a kubai negyed, a Little Havana kubai negyed, az a Calle Ochoa, tehát a 8. utca környékére épül, vagy környékén található a kubai negyed, és az a Calle Ochoa az így tök híres. Tehát, hogyha véletlenül mentek Miamiba, és akartok így az ottani szivaros életbe kicsit belenézni, belecsöppenni, akkor Calle Ochoa lanzsok, bárok, éttermek, mindenhol szivar, mindenhol lehet szivarozni. Én voltam egyszer, de akkor még nem szivaroztam, tehát még nem volt életem. Amikor voltam egyszer ott, akkor sajnos elmentem Miamiba a Calle Ochoa irányába, de abszolút bevéve nem volt, hogy így mondjam, a szemem közelébe az, hogy szivarokat nézzek. Csak aztán később, amikor elkezdtünk ezzel foglalkozni, akkor utána volt az a monumentális felismerése annak, hogy igazából én ott voltam, ahol ott voltak a szivarok, de én meg nem volna. Így van. Nem. 2011 volt akkor még. Közben azért szeretném megmutatni, tehát, hogy egy nagyon picit szakmai, hogyha erről csinálná egy közelit, arra a hamuról, amit az előbb letörtem a szívamról. Mondhatni azt, hogy a bal oldali a te hamud, a jobb oldali pedig az enyém. A bal oldal is így kicsit így felülről. Most pedig erről. Ugye az, amikor mert a fény innen jön. Meg tudja úgy tartani magát, hogy bele tudod éleszteni. Igen, tehát hogy ezt szakmailag is egyébként, mikor tesztelünk, meg értékelünk egy szivart, akkor ezt szoktuk is nézni, hogy ezt úgy hívja a szaknyelv, hogy combustion cone. Tehát ez az egy égési kúp. Ez azért arra utal, hogy egy nagyon szépen, nagyon jól megsodort szivarról van szó. Ez mutatja meg, hogy a lihéró tökéletesen középen van. Ugye mindig a lihérót teszik legbelülre, hiszen azok a legvastagabb levelek. Csak hát ugye van, hogy a sodrók ezt egy kicsit elrontják, nem olyan sorrendben fogják meg, rosszul fogják, igen, és akkor ez elcsúszik, vagy egyáltalán nincs, vagy kimarad a lihéró. Most gondoljátok el, hogyha elkezd valaki sodorni szivart, és az egyik oldalt, mert az van kézre neki, azt jobban nyomja, akkor teljesen el tudja tolni a liheróknak a besűrűsödését, és hiába van középen a liheró, erről az oldalról elkezdem nyomni, lefele tolom az egészet, amikor ezt elengedem, ez visszajön, és a liherók itt pedig be vannak tömörödve, és ahogy betömörödtek, egymást nem engedik el, mondhatni így ebbe a visszafele irányba, mert ez ide beszorul, akkor betolja a többit. És ezáltal is lehet az, hogy csak a sodrásra, tehát nem kell ahhoz azt hibázniuk, hogy rosszul rakták bele, hanem egyedül a sodrástól is történhet az, hogy nincsen meg az a középen lévő, hogy így mondjuk piramis alak. Ugyanolyan szépen letört róla a hamu. Ízei egyébként nem változik. Nekem van változás benne. Nekem ez a pörkölt kávé az erősebb lett. A krém is megjött egy kicsit jobban. Az elején éppen hogy csak volt, ilyen másodlagos jegynek mondanám, most megjött ez a nagyobb krémes jegy. Ez a pörkölt kávé, ez nagyon jó. Van benne egy valami ellensúlyozás, talán egy ilyen kis édes íz, ami becsúszik bele, és ezt nem tudom nagyjából elmondani nektek, hogy mi is az. Ha most így le kéne képezni,
akkor én egy ilyen enyhe vaníliát mondanék, ami jön, amivel még talán a krémet még krémesebbnek érzem. Megmaradtak az eredeti jegyek, ez a tölgyjegy, amit te mondtál, ez a fás jegy, ez szintén megvan, viszont visszalépett egy háttérbe, és a bőr is, én azt mondom, hogy visszalépett, talán nem is azt mondom, hogy a háttérbe, de egy ilyen másfél részre az 1 és 2 közé, 1-es és 2-es szint közé, mert még érezni a bőr, de már nem annyira intenzíven, mint a legelején. Most, ami ténylegesen érezhető, ez az éhcsokis, és ez a pörkölt kávés nekem, ami kijön a krémmel együtt. Neked nem tudsz benne felfedezni egy kis karamellt? Ez a Karamell melasz. De ez a vaníliával, ezt mondom, hogy ez az édes íz, ez az, amit így, nekem talán azt mondom, hogy inkább ilyen vanília, és azáltal lett karamell ez a része, vagy valami az összeadódik, de nekem amit én próbáltam azt, hogy mi az alapíz, ami belép, én nem a karamellt mondtam, én inkább azt mondom, hogy talán egy vanília, és ezáltal a többi keveredésével lehet talán ez, de az biztos, hogy ez az édes íz, ez a középső részénél, az biztos, hogy belép. Ami egy nagyon jó felüdülést tud adni. Milyen itallal tudnád párosítani? Hirtelen majdnem azt mondtam, hogy bármivel. De nem. Most így a második harmadban egy cappuccino tök jó lenne. Első harmad hozzá. Hát egy jó bőrben csúszott volna. Én ezt nem szeretem, nekem inkább a rum, de az meg nem illett volna. Ez egy jó bőrbennek az a kis édessége, amit az első harmadban nem éreztünk annyira. Bőrbenben van ez a tölgyes jegyek, nem? Úgyhogy nem szeretem, meg nem is iszok. Woodford Reserve Double Oak. Csak megint azt fogják mondani, hogy hazabeszélek. Tehát, hogy nagyon szeretem szivar, nagyon szeretem whiskyvel. Nem mondom, most így a magánember szól belőlem, de egy bőrben az elejéhez tök jó választás lett volna. Mondom, most a másodikhoz határozottan jó cappuccino. És egy erősebb cappuccino, én ezt hozzáteszem. Tehát nem ez a városba kapható lányoknak is készített fos cappuccino, már elnézést, hanem ez amiben érzed ezt a kávét, amiben megvan az a markáns. Reggelenként járok egy helyre, reggel 7-re megyek. Én is felkelés után 3 percre. Ki nem hagynám a világ minden kincsére. Én reggel megyek dolgozni, és van egy kis bolt, ahol van egy, szerintem álmaimnál továbbja. Egyszer meg kellett fogalmazni, hogy mit szeretnék, és amikor benne álltam lent a boltba, és vártam a kávémat, és egy idősebb úriember áll bent, 63-65 éves környékén, talán 70, és így főzögeti a kávékat. És szerintem a város legolcsóbb helye az ott van a Flex Gym mellett, egy ilyen kis reggeliző, pékségszerű akármi. Én nem eszek pékárutot, mindig a kávéért megyek, és 290 forint egy presszó. 290 forint egy presszó. Tehát mindenki ott van, mellette van egy építkezés reggel. Amíg mondjuk egy évvel ezelőtt, amikor még nem volt építkezés mellette, addig mondjuk volt 2 ember előttem, most úgy néz ki, hogy az utcán áll a sor. Tehát mindig meg kell várnom, beérek, és látom azt, hogy csinálgatja a kávéját. El van, reggel 6-kor nyit, és akkor délután 2-ig van, és viszontlátás, megy haza. De mondta, hogy 3-ra megy be, hogy a péksütemények kész legyenek, mert ő süti, megveszi fagyasztva, és akkor úgy süti ki. És ott van egy olyan cappuccino, tehát mindig úgy szoktam nekem megcsinálni, ilyen erősebbre csinálja a cappuccinót, és nem ez az édes íz, hanem átérzed a tejszíne, vagy a nem tejszíne, mi az a habon átérzed azt a kávénak az eredeti ízét. Annyira jó, annyira eltalálta az öreg, hogy azt nem tudom nektek mondani. Hogyha Márvány utca, Alkotás utca sarkán vagytok, akkor ott van egy ilyen kis, és délelőtt vagytok, akkor menjetek, azt próbáljátok ki. Majd jelezzétek vissza, hogyha ott voltatok, már tényleg egy nagyon jó, kihagyhatatlan dolog. És főleg úgy, hogy a cappuccino 480 forint, a kávé, a presszó az meg 290. 2025
októberében. Megint van egy pici félreégés. Nekem is. De ilyen nagyon kicsi. De innen is látszik, hogy a kifújt füstnek magas még a száraz anyag tartalma. Hát, hogy egészen sötét. Tehát ilyen sötét barna füstje van a szivarnak. Ami tök jó. Jó szivar ez vele. Ez egy nagyon jó szivar. És tényleg, amit én mindig is herótos vagyok erre az árérték kategóriára, de ez a 6500 forintot az nagyon megéri. Egy ekkora méretű szivar. Ekkora méretű, ilyen eredményekkel bíró szivar. Nem írtam föl, de azt tudom, hogy van egy későbbi kiadása és a 2014-es kiadás után a Historiának, ami szintén nagyon, nagyon jó szivar lett, mert az E3 az 2014-ben jelent meg, az E3 mérete, de később adtak ki újabb méreteket. Ez ugyanúgy, mint például az Encore esetében is 2024-ben, ha jól tudom. Igen, 2024-ben az LPK Rio Encore Celestiát adták ki, és a Cigar Aficionado első 3 helyezésében volt bent. A harmadik lett konkrétan. Igen, tehát gyakorlatilag ugye a Celestial az a Torónak feleltethető meg. A Prika a Robusto-nak, ez meg akár egy Churchill is lehetne. Milyen volt a szivarkiállítás Dortmundba? Jó. Bővebben? Nagyon jó. Nagyon jó. Na, láttam érdekességeket. Aztán lehet, hogy ennek következtében majd ti is láttok. Jövőre. Mi volt, amelyik legnagyobb milyen meglepetés volt neked? Vagy mi tetszett a legjobban, inkább így kérdezem. Találtam 2 olyan brandet, amivel elkezdtünk foglalkozni, de nem lövöm be semmiképpen point. Lehet, hogy semmi nem lesz belőle, lehet, hogy lesz. De ígéretesnek látom őket. Nagyon kellemes volt amúgy, szerintem. Velem nagyon barátságos volt mindenki. Nyilván én interjúkat csináltam kint, azt Neki vagy testnevelés, ez azért. Ja, igen. Féltek tőled. Ja, hát így könnyű. Én meg csak ott kóboroltam. De jó volt, mert tényleg, hogyha kértem valakitől interjút, akkor vagy egyeztettek egy időpontot, hogy mikor jöjjek vissza, vagy azt mondjuk, hogy gyere nyugodtan, persze, és akkor csináljunk egyet. Volt olyan, aki utolsó napra rakta be az interjút, odaérek, és akkor mondom, hogy akkor kezdjük. Hát még megcsúsztak a nappal, és volt olyan, hogy mondtam, hogy hát idő van, engem másik helyre várnak, úgyhogy köszönöm szépen, de ellépek. És ott álltam 3-4 órát várva arra, hogy az időpontra, amit tegnap leegyeztettünk, az összejöjjön. Így azért van az utolsó nap, az nem lett olyan sok interjú, amire vártam volna, vagy amire vágytam volna, de amúgy meg én először voltam. Nagyon kellemes meglepetés volt az egész. Én azt mondom, hogy ha valaki teheti, akkor Dortmundba erre a szivarkiállításra mindenképpen menjen és élvezze, mert kihagyhatatlan élmények. Úgy, hogyha valakit érdekel ténylegesen, azért nem akarok itt folyamatosan a történelméről beszélni, és csak ilyen megemlítésszerűen próbálok bele mesélgetni egy-egy történetbe, mert ugyanis, hogyha a második évadban felkeresitek az LPK Rio Encore-nak a szivartesztjét Harma Danival,
akkor ott elmondom a teljes történelmet, ott elejétől a végéig átolcettig tényleg minden szerepel benne, mind az Encore-ra, mind a Pledge-re, mind a La Historiára. Úgyhogy ha visszakerestek itt a második évadra, akkor hát így fejből meg nem mondom, hogy hányadik rész, de harmadanival van, szerintem, hogyha így keresitek, akkor tökéletesen meg fogjátok találni. Az Encore is egy olyan szivar volt, ami először nekem, talán amikor legelőször vásároltam, akkor egy ilyen nagy varázslat volt, aztán később, amikor vásároltam, akkor nagyon, nagyon borsos volt nekem, szerintem olyan szétcsípte az óromat, viszont a középső részére meg mindig annyira szépen beáll, annyira tartja ezt az egyensúlyt, amit te is mondtál, hogy bolgaság lenne kihagyni egy ilyen szivart. Azt azért tegyük hozzá, hogy aki nem szereti ezeket az erősebb ízeket, és inkább a krémes szivarokat szereti, az nem biztos, hogy megtalálja magát benne. Hát ez nyilván Pap meg a Papné, Kinek a Papné című játék. Vagy Kinek a Paplan. Vagy Kinek a Paplan, így van. De gyakorlatilag én ezt tudom mondani, hogyha egy olyan szivart kerestek, ami nagyon krémes, akkor ez nem biztos, hogy be fog válni. Nekünk azért krémes természetesen, mert ahogy egy szivart én mindig egészében vizsgálok a meggyújtásnak az ízvilágától, amit igazából nem is szoktunk az első 2 centibe nagyon minősíteni, de az első 2, akár a 0. centitől, hogy így mondjam, érezve azt, hogy milyen is a szivar, és hogy bejön az a krém, ahogy kilágyul a szivar, az nekem ahhoz képest nyilván, ahogy kezdődik, meg ahhoz képest, amit várok tőle, ahhoz képest tényleg egy ilyen tök érdekes ez a szivar, és érdemes legalábbis kipróbálni. Ha kipróbáltatok, akkor megírjátok ide a műsor alá, hogy milyen volt. Kisimul. Egyébként nagyon szép, tehát hogy körülbelül a felénél járok, nem puhul, nem melegszik, tehát ez a kilágyul, ez az ízekre vonatkozik, semmiképpen nem magára a szivarra. Nem esik szét, közben levettem a gyűrűt. A gyűrű belső oldalán, nagyon szépen előtt róla a gyűrű belső oldalán, egy kis ragasztó megfolyás, viszont magán a szivaron nem. Gyűrű az jobb oldali lehántása szintén, én is megpróbálom most levenni nektek. Megnézem, hogy nálam mit produkál. Nagyon szép dombon nyomott a gyűrű. Nagyon, aha. Itt már talán így kihúzva látni fogom, hogy van a sárkány vagy nincs sárkány. Hallod, engedd már ezt a sárkányt. De Van ilyen fétised? nem, a sárkányokkal persze, hogy van fétisem. Szeretnék sárkányt Házi? látni. Azt nem, azt elkerültem az életbe, hála Isten. De hogyha most megnézzünk egy Encore-t, és elővesszük az Encore-t, akkor de jó lenne, hogyha látnám. Az Encore-on viszont mindenképpen van egy kis sárkány, és azt megtalálom nektek, akkor meg is mutatom. Hát, amikor már ilyen rossz a szemetek, akkor mindent kamerával kell nézni, ugyebár. Hátul láttad? Ja, igen, ott a sárkány, igen, ott. Hú, ezt felveszem nektek. Ha megnézitek. De akkor lehet, hogy rossz helyen kerestem. A sárkány, az... Jaj, pont nem látjátok, de ott van. Igen, ott van. Sárkány ellen sárkányfű. Hát, Gány ellen bőrfejű. Néhetek? Ilyenek a skinheadek. De ezen is rajta van. Igen, ott van. Ó, megvan. Na, ezt a sárkányt. Igen, tökéletes. Ott van, cibe. Igen, majd ezt rá fogom nagyítani nektek. Szóval ezt a sárkányt, ezt Lizetnek a fia rajzolta, és azóta rajta van. És itt a gyűrűn a sárkány azért van jobb oldalt, mert a jobb oldali kép az Lizett, és a bal oldali kép az pedig a ifjú LP Carriónak a felesége.
De akkor lehet, hogy lézett egy sárkány valója. Nem. Ő jó házi sárkány. Nem. Most megtaláltam a sárkányt, úgyhogy nem tud lizett már sárkány lenni. Talán ami érdekesség, és szerintem azt mindenképpen még el kell mondani így a történelmi résznek, hogy volt egy olyan rész, hogy el akarták adni, illetve meg szerették volna vásárolni a gyárat, és ez egy visszatérő motívum a család életében, és ez pedig az első az 1976-ban történt, és ott a Gore család volt az, aki ifjú LP Carrillo-nak, Ernesto Perez Carrillo-nak hogy így mondjam, kereste a kegyeit olyan szempontból, hogy megtaláljon, vagy le tudjanak ülni. És a Gore család érezte azt, hogy $125,000 szeretné megvásárolni az akkori céget, amit létrehoztak. És ez a La Gloria Cubánával együtt, mindennel együtt szerették volna megvásárolni. Ugyebár, ahogy mondtam, 1974-től van La Gloria Cubánál, pontosabban nem. Mert a leírásokban 1972 szerepel, viszont hogyha megnézitek a filmet, pontosabban a videókat az Ernesto LP Carrillo-nak az oldalán, akkor ott azt mondják, hogy a La Gloria Cubana az 1974 óta van. Szóval ezt nem tudtam a kettőt azonosítani. És 1976-ban történt az, amikor a Gore család felszerette volna vásárolni az egész céget, illetve a La Gloria Cubánát is. És akkor még de nem pontosabban az ifjú Ernesto Perez Carrillo volt, és az ifjú, tehát a fia, aki akkor már pontosabban teljes értékben dolgozott a családban, azt mondta az apja, hogy jó, akkor most elmegyünk tárgyalni, és te is velem jössz. És ifjú Ernesto Perez Carrillo elvitte ifjú Ernesto Perez Carrillo-t a tárgyalásra. Ezt igen, máshogy nem tudom, mert mindenkinek ugyanaz a neve. És Adjunk nekik valami becenevet. az a baj, adtak, mert az Ernit is elhasználták már, mert az ifjú Ernesto Perez Carrillo-nak a fia is Ernesto Perez Carrillo, de őt Erninek hívják. De hogyha mondjuk Arnold Schwarzenegger lenne, akkor meg Arni. Szóval elmentek a tárgyalásra, és akkor, amikor a Gore család azt mondta, hogy akkor most mondjanak egy végleges döntést, mert hogy addig nem mondtak döntést, ez csak egy tárgyalás volt, és az apja ránézett a fiájára, és csak ilyen kérdőleg megvonta a szemét, és annyit mondott az ifjú Ernesto Perez Carrillo az apjának, hogy ne add el. És így nem is adták el a céget, ami egy nagyon jó választás volt. Aztán ugyebár jött a szivarboom, addigra tehát beszéltünk már arról, hogy a La Gloria Cubana már bekerült 1993-ban a Cigar Aficionado-nak a 91 ponttal a legjobb szivarok közé, akkor hirtelen felfutott, addig volt ilyen 500,000 szivar, amit eladtak, pontosabban ebben az időben, ebben a 76 környékén felfutott 850,000 szál per évre, majd akkor, amikor az édesapja 1980-ban áprilisában meghalt, akkor átvette ifjú Ernesto Perez Carrillo a céget, viszont ő azt mondta magára, hogy nem egy olyan ember volt, aki jól bánt volna a pénzzel, ezt a könyvelő is megmondta, ő összeveszett a könyvelővel és kirúgta, mert megmondta a könyvelő, hogy ha továbbra is ezt a gazdasági választást fogja továbbvinni, akkor évente $20,000 fog elveszíteni. Ránk hívták a rendőröket. Szóval... Menekülés. Tűz van. És az volt a legérdekesebb ebbe az egészbe, hogy nem hallgatott a könyvelőjére, és ténylegesen $20,000 veszített évenként, és ez ott nyilvánult meg, hogy nem tudtak akkora levél mennyiséget bevásárolni, és a 850,000 szál szivarról 500,000 szál szivarra esett le a termelésük, és ez kizárólag annak köszönhető, hogy ténylegesen nem azt választotta, amit a könyvelője mondott. Azonban akkor, amikor 93-ban a La Gloria Cubana a szivar az első, vagy pontosabban a 91 pontot megkapta, akkor szinte felrobbant a termelésük, és
több mint 1,2 millióra megnőtt a szivargyártásuk, de azért csak 1,2 millióra, mert nem tudtak többet gyártani. És az akkor volt egy újabb lépés, amikor megvették Dominikán az újabb gyárat, és ez nem a legújabb, amiről beszéltünk, hanem megvették Dominikán a gyárat, és akkor 7 millió 200 000 szivarra nőtt az egész, és ekkor fogták magukat, és ami a legérdekesebb része, hogy akkor pedig megérkezett a General CEO, vagy Swedish Match, aki viszont 97-ben elkezdett tárgyalni ifjú Ernesto Perez Carrillo-val, hogy megvásárolja mind a brandet, mind a gyárat, és mind a La Gloria Cubánát is, az összes márkájával együtt. És hát azt megkeresem nektek, hogy valahol írtam is, igen, hogy igen, ebben az időben Miami-ban akkor, tehát hogy itt csak a Miami gyárról beszélek, a La Gloria Cubana volt, a La Jolla Selecta és az El Rico volt. Amúgy az El Rico volt az első szivarjuk, amit készítettek, azt már Kubában, vagy azt még Kubában. És ez a 3 márka volt a Miami gyárban, és ezeknek a kibővítése volt igazából a nagyobb hogy így mondjam, mennyiségben eladása volt, a szükségessé vált a dominikai gyár megvásárlása. És ezt mind a 3 márkát meg akarták venni, és mondhatni azt, hogy akkor, amit az előbb is mondtam, hogy megkérdezte a saját lányát, hogy szeretne vele együtt dolgozni, de a lánya az egyetemet választotta, nagyon jól tette. És akkor eladta a gyárat ifjú Ernesto Perez Carrillo, eladta a gyárat, eladta a brandet, eladott mindent, és magát is eladta, és úgy adta el magát, hogy 10 évig ezután aláírt egy szerződést, hogy a Swedish Match-el, vagy mondhatni azt, hogy a General CEO-val kezd el dolgozni. Ott is nagyon sok dolgot ért el, elkezdték hívni a nagyméretű szivaroknak a General tábornokának, azt hiszem. Tehát megkapta ezt a nevet, mert ő volt az első, aki 6x60-as méretű szivart rakott, és amikor készített, és akkor, amikor megkérdezték, hogy miért akart egy nagyobbra váltani, miért akart egészen 6x60-as méretű szivarra váltani, azt mondta, hogy sokkal egyszerűbb a blendelése, mert egy sima Robustónál 3-4, maximum 5 kisebb levél fér bele, még a 6x60-asban minimum 6-7 levelet is bele tud töltőlevélnek rakni, és itt sokkal jobban tud játszani az ízekkel. Aztán ugyebár eljött a 2009-es év, amikor is úgy gondolta, amit erről az előbb is beszéltünk, hogy vesz egy újabb gyárat, felbontja a szerződést a General CEO-val, pontosabban lejár és nem köti meg újra a szerződését, és innentől kezdve 2009-től számítjuk azt az időszakot, amikor a saját családjával létrehozta a saját brandjét, az Ernesto Perez Carrillo brandet. Milyen jól tette. Tök jó szivarokat csinál. Vissza a szivarhoz, hogy érzed? Te előrébb vagy, mint én. Én most érzem azt, hogy kicsit kezd elveszni egy pár íz benne. Amit érzek, hogy megmaradt ez a tejszínes érzés, ezzel a enyhe édességgel talán, és mellette természetesen megmaradt ez a pörkölt kávébab, pörkölt kávébab. A fa egy kicsit nekem visszalépett, tehát előtérbe helyeződött, a bőr az viszont tartja azt a kettő közötti szintet, talán háttérben lévő szintet. Étcsoki? Étcsoki, azt az előbb is mondtam, igen, elnézést. Az a karamellás édesség, az most már határozott étcsoki. Egy ilyen nagyon magas kakaótartalom, tehát ilyen 80%. És hát végig ott a fekete tea. Az utóízbe, akkor, amikor kifújjátok, a fekete teát ott fogjátok érezni, amikor kifújjátok, mint hogy ez így megjönne, hozzápárosulna az egész. Nagyon jó. Ez most mi volt? Láttál egy gombot, megnyomtad? Tetszik? Van a gyerek, ha játszik. Akkor, hogy ti is tudjátok, körülbelül fél óránként meg szoktam állítani a felvételt. Ez azért... De, mindig. Na, baszki. Mindig fél óránként. Tök jó, hogy most vetted észre, nem tudom mennyi idő után. Szóval, mert nem az első műsorunk, ugyebár nézzétek vissza mindegyiket.
Fél óránként azért állítom meg, mert ha túl hosszú részbe veszem föl, akkor megvan az eshetősége annak, hogy a hangsáv és a videósáv az elcsúszik egymástól. És hogyha újraindítom ilyenkor, akkor tökéletesen működik, és általában én azt tapasztaltam eddig, hogy ez a fél óra az, amit itt nagyjából tökéletesen bír. Az a probléma, hogy volt 2 olyan videó, amit máig nem tudnék nektek megmutatni, mert olyan szintű hang eltolódása van, és nem úgy van, hogy lépett egyet és onnantól kezdve az a hangsáv, hanem szép lassan tolódik el egyre nagyobbra. Hangolámondásos lett. Hangolámondásos, narrátor lett, így van, úgy, mint a régi szexfilmek, amikor néztük, ó, igen, nagyon jó, helyes. Még a mi időnkben természetesen. Teniszokni. Tessék? Teniszokni. Az mindig fennmaradt. Az igen. Fehér teniszokni. Próbálok egy vágóképet is közben csinálni nektek. A szovjet fácáról. Így van. Dolmányos varjú. Egyszer nem én szovjet fácán, vagy cigánytyúk. Ezzel együtt egy természetfilmet is leforgattunk. És leesett a hamu természetesen. Igen, itt már talán mondhatni azt, hogy egy kicsi hibának tudom felfogni azt, hogy a hamu az már elkezdett pernyésedni. És ez a pernyésedést, ezt egy kicsit ilyen tényleges hibának lehet felfogni. Megpróbálom az asztalról eltávolítani ezt, hogy ne legyen annyira feltűnő. Jó, mert most beledörzsölted. Igen, nem beledörzsöltem. Csak így felhúztam valamennyire. Az alprosz. Az alprosz. Hát meg. Ilyenkor el kell ülni, hogy nem én voltam. Persze. Igen, tehát most ezután a műsor után egy szivarest fog kezdődni. Igen. És azért van ez a bejövő forgalom. Ezt akartam elkerülni. Nem jött össze? Nem jött össze, úgy látom. Murphy az Murphy. Semmilyen bántó ízt nem találok ebben a szivarban. Nekem most megérkezett egy kis bors, és a szám szélén érzem. De elkezdtem jobban Ez lehet a rúzsod, nem? pöffégelkedni. Hát, Noel a rúzsa maximum. De nem volt rajta rúzsa, amikor eljöttem. Te most elméletileg a BTC-be dolgozol, ugye? Igen. A Villányi útnak a legvégén, Villányi út? 74. 74-ben nyílt egy, mondjuk így, hogy dohánybolt, és hogyha minden igaz, akkor lesz ott egy lunch. Talán. Talán. És a dohányboltnak van egy egészen jó kis szivaros részlege. Nem? Aha, Te azért voltál már. én voltam. Akkor is, amikor te nem voltál ott. Direkt azért mentél. Nem, el akartalak Meredek kapni, ott. de aztán nem voltál ott. Ja, Ezt hát engem bementem. nem olyan könnyű. Ja. Na, úgy visszatérve Dortmundra, egyetlen egy jó tanácsot tudok adni nektek, hogy amint kiderül, hogy mikor van a következő Dortmundi időpont, foglaljatok egy szállást előre, mert most még elfogadható árba lesz a szállás. De előtte, hogyha egy normálisabb helyre akartál menni, ilyen 700 eurótól fölfele indult egy este. Ugye, én nem tudom, aznap megérkezésünk napján foglaltam szállást, nagyon szép 4 csillagos szállodában, 1,5 kilométer a kiáltási helyszíntől, 2 éjszakára, 2 ágyas szoba reggelivel, talán 150 euró. Ne. De
Hát akkor én csak béna vagyok. Én tudod mennyiért? De legalább beismered. Én beismerem. Legközelebb természetesen. szóljál, hallhatsz velünk. Én szerintem már most le fogom foglalni, csak azért. Mert nekem problémám, hogy nem tudok olyan emberekkel együtt aludni, aki egy kicsit is horkol. Tehát ez a ennyi, akkor én már felébredek rá, nagyon rosszul alszom. De éjszaka nem hallgatózni kell, hanem aludni. Aha, na hát ezt most én Látod, ezt eddig nem tudtad. nem tudtam, de ha már 44 év alatt ez így volt, akkor ezzel nem változtatok, úgy érzem. Meg szokásokra lettem. Úgyhogy én azt tudom mondani ténylegesen, hogyha tényleg normális árba akartok lefoglalni, és mondjuk nem olyanok vagytok, mint Miki, hogy találtok ilyen helyet, hanem olyanok vagytok, mint én, aki nem talált ilyen helyet, akkor sokkal egyszerűbb az, hogyha minél előbb foglaltok, mert most még ténylegesen elfogadható árban vannak a szállások. Nekem pernyésedik. Kicsit, hát szerintem lett benne egy lukam is középen. Lyukasra szívtad. Lyukasra szívtam. El kell vinni kicentíroztatni a Így van, szárat. így van. Szóval van ott középen egy Elismerünk jó fogorvost, megcsinálja pikpak. Így van. Szóval közepén látjuk azt a lukat, ami annyira nem baráti, főleg egy prémium minőségű szivartól, de Betömjük itt. Hívnám egy kis hamut itt bele. És már nincs is. hát el kell mondani mindent Ja, persze. szivarról. Azt a félreégést, azt gyönyörűen kikorrigálta. Minimális, ezt már nem is nevezném annak. Ugye kétszer is félreégett, de mindig visszahozta saját magát. Nyilván ezeknél a lapított formáknál, boxpress vagy fél boxpress szivaroknál még fontosabb az, hogy a megfelelő ritmusban fordítsatok a szivaron, miközben szívjátok. Ez mit tud okozni? A párakicsapódást adhatja a hibát, vagy? Nem, hát ugye azért a félreégésnek nem feltétlenül a konstrukciós oka van, hanem tud lenni szíváshiba is. Tehát minden szívart forgatni kell a szívás közben. Nagyon érdekes, hogy ténylegesen az a borsíz, ez megjelent, és inkább a számon érzem. Itt oldalt a szám részén, a hajkaimon, mint például egy retróba. Igen, az elején retróztam egyet, elég is belőle annyi, abszolút nem volt bántó. Annak ellenére, hogy azért bőven medium pluszra tenném a nikotin tartalmat. Hát én egy 10 Hát per az igen, 6-osra. tehát hogy medium plusz. Jaj, megjött a mindenkori trisszentésem. A gyár az most már Casacarió nevet viseli, de eredetileg, ahogy az előbb is elmondtam nektek, az a Tabacalera L.A. Alianza S.A. volt, ha minden igaz, és onnan váltották elméletileg Casacarióra, és akkor, amikor átváltották Casacarióra, Carrillo háza, így van. Ez 2014-ben történt meg, amikor ezt a szivart adták ki. Onnantól kezdve elkezdték egy ilyen kis otthonnak kiépíteni az egészet. Tehát ott van a saját lakásuk is, saját házuk is ott van ezen a területen. Egy ilyen, már mondhatni, hogy majdnem ilyen fuentés birtokszerűt kell elképzelni. Ugyebár Fuentének nagyon sok birtoka van, és ahol laknak az a chateau, ahol laknak. Ez egy ilyen nagyon gyönyörű rész, teljesen kiépítve, gondozva, gyönyörű az egész. És Epicario is ezt szerette volna létrehozni a saját Casacariójával.
Azt még el kell mondani, hogy per pillanata, és nem reklámként, hanem a Sun Hill Bistro és Sky Barba vagyunk itt a budai részen. Láthatjátok igazából az Erzsébet hidat, hegyeket láthatjátok, ami szerintem egy ilyen nagyon... Ti bennünket láthattok, mi látjuk a... Nagyon szép, de majd ide bevágom, mert csináltam vágóképeket az adás előtt. Nagyon jó itt szivarozni. Én azt mondom, hogy tényleg ez a kilátás, ez visszaadhatatlan. Reméljük, hogy azért nagyjából azok a kis vágóképek, amik benne vannak a műsorban, azok vissza tudják adni. Igen, tök jó rendezvények szoktak itt lenni, nem? Igen, Miki tartja, úgyhogy... Ma egyébként Cigar Kings rendezvényünk lesz. Igen, Filip Kugler. Nem találtam meg egy csomó adatot róla. Jó, Filip, jön, mindjárt megkérdezzük. Hát majd holnap lesz vele interjú, úgyhogy, Hát akkor meg úgyhogy majd kifaggatom. Ma annyira nem akarom lefárasztani szegényt. Az előbb bevett gulyáslöst. Ó, nagyon jó, helyes. Amit még mindenképpen meg kell említenünk, az pedig a másik csatornánknak, a CBS-e Cigars csatornának az elindítása. Ezt körülbelül 2 hónapja indítottuk el, CBS-e Cigars, a CBS-e Cigars, az a Cut, Burn, Smoke, Enjoy összetételből származó kis, vagy mondjuk szó összetétel ténylegesen. Nekem egy ilyen nagyon nagy álmom volt már 2021-ben, amikor ezt a csatornát elindítottuk, hogy kezdjünk el egy nemzetközi csatornát, csak aztán én soha nem mertem, mert nekem annyira nem tökéletes az angolom, én azt mondom, és így úgy gondoltam, hogy ez nem lenne méltó ahhoz, amit szeretnék képviselni ebbe az egészben. De aztán Martin barátunk rábeszélt arra, hogy kezdjem el, majd meglátjuk, hogy mennyire tudok szépen lassan az idővel fejlődni, én mindent megteszek azért, hogy minél élvezhetőbb és minél jobb legyen a műsor. Képzem magam természetesen, próbálok előre haladni benne. Egy nagyon nagy dolog volt mondhatni azt, amikor az előbb is mondtad, hogy az álmokat el kell érni, vagy meg kell valósítani. Nekem ez az egyik nagy álmom volt, hogy csináljak egy ilyet. Ha elkezditek követni és megkeresitek itt a CBS-e Cigars-t és elkezditek követni, azt megköszönöm. Angolul vannak az előadások, illetve angolul vannak a minden podcastünk. Interjúkkal, illetve ugyanígy szivarminősítéssel, szivarreview-kkal lesz feldagasztva az egész, és én úgy gondoltam, hogy semmiképpen nem fogok ugyanolyan műsort csinálni, mármint hogy ugyanazt a műsort angol nyelven is megcsinálni. Mindenképpen szeretném azt a munkát belerakni, hogyha ezután is majd lesz annyi időm, hogy titeket megtisztelve 2 külön részben fogom vinni a műsorokat, és természetesen 2 különböző epizód fog megjelenni, és nem lesz átfedés. 2 darab rész van, ami átfedés van benne. Azt, amikor itt ezen a Hungarian Cigar Aficionados csatornán az első 2 műsort megcsináltuk angolul, akkor azt a 2-t átraktam oda, de itt maradunk a Hungarian Cigar Aficionadon magyarul, és ezt a csatornát is fenntartom. 2 hetenkénti megjelenésre degradáltam le, mondhatni így csúnya szóval a megjelenéseket, mert az, hogy minden héten mindegyik műsort meg tudjam jelentetni, ahhoz sajnos nincs időm, nekem ebből nem származik bevételem. Úgyhogy ezt próbálom feljebb vinni, ezzel próbálom nem csak a magyar, hanem a nemzetközi szivar közösséget is támogatni. Én mással nem nagyon tudom, úgyhogy én úgy gondoltam, hogy ez egy ilyen kis kihívás lesz nekem. Talán egy háttér mozdító tényező lesz arra, hogy ténylegesen elkezdjek tanulni, mert én tipikusan ilyen patópál úr voltam egész életemben a nyelvekkel. De mi a magyar tök jó beszéled? Ja, kis akcentussal, de jó. Hát az a Tolna megyei Hát akcentus. De próbálom azt, hogy azt a műsort is vinni, ott nyilván sokkal egyszerűbb lesz az, hogy az, amit itt a magyar részben csináltunk, hogy angolul jelentettem meg, viszont magyar feliratot feldolgozni vagy kidolgozni hozzá, mert hát sajnos a YouTube-nak a feliratozása az nem az igazi, sőt bármilyen programnak a feliratozása nem az igazi, mert hogyha megszakítunk egy mondatot, vagy egyszerre beszélünk, akkor azt lehetetlen a YouTube-nak leképezni.
és így arra jutottam, hogy igazából majdnem 12-15 órát kellett abba beleraknom, hogy a feliratot helyesbítsem, illetve pontosítsam. Úgyhogy sokkal egyszerűbb választás volt az, hogy a CBS-ért megcsinálok egy nemzetközit, illetve itt megcsinálom a magyar műsort, ezzel titeket sem akarlak cserben hagyni, ezért hagytam meg mindenképpen, mert mondhatni azt, hogy ti vagytok az a közösség, aki alatt elkezdtem mondhatni úgy, hogy felfejlődni a szivarozás irányába, vagy továbbfejlődni, inspirálólag. Nagyon sokan jeleznek vissza, hogy tetszik nekik a műsor, úgyhogy ezt nagyon szépen köszönöm, sőt nagyon jól esik, mert hát lehetek őszinte, akkor néha-néha elmegy a kedvem attól, hogy csinálom, és a nézettségünk az algoritmus miatt sajnos, vagy a dohány törvények miatt így az algoritmus az minket a legutolsó sorba tesz. Nem tudom, hogy a többiek ezt hogyan tudják kivédeni, viszont hogyha van egy megoldásotok rá, azt nagyon szívesen fogadom. De gyakorlatilag én úgy gondoltam, hogy mind a kettő csatornát fenn fogom tartani, mind a CBS Eszigászt, mind pedig a Hungarian Cigar Aficionadost. Annyi az újdonság, hogy ebben a hónapban nyitottam meg a CBS Eszigászt, vagy előző hónapban nyitottam meg a CBS Eszigásnak az Instagram oldalát is. Ezt konkrétan pont Dortmund után kezdtem el, tehát még nincs is egy hónapja se. És 196 követőnk van ebben a pillanatban, úgyhogy az már... Én vagyok az egyik. Nagyon szépen köszönjük. Szerintem az első 100-ba te voltál bent, és 9 nap alatt elértük a 100-as követést. Azt már nagyon szerettem. A TikTok csatornánk is van, CBS Cigars név alatt. Hello, Miki. Műsorba sétáltál már. Gyere, ülj le hozzá. Nem tudok most nára köszönöm. Szóval ami érdekesség és ami új dolog, az a CBS Eszigásnak az Instagram oldalán túl az a TikTok oldala. Azt is megnyitottuk, próbálom oda is feltölteni ezeket a műsorokat, illetve részeket, illetve újdonságokat, vagy akár ugyanazt, amit a YouTube Shortnál csinálok. És természetesen most már a Lendai nevezetű zenés oldalam, amit itt a YouTube-on is megtaláltok, de most már a minden közösségi oldalon, Spotify-tól kezdve mindenhol megtaláljátok a zenémet. Valójában te már egy influencer vagy. Nem, az nem leszek soha szerintem. Az nem tudok lenni. Nem tudom, hogy miért, de így nekem soha nem esett be az, hogy ilyen óriási követőtáborral rendelkeztem. Jó, a Dani Buildingen volt, de az a sport csatornám, ott 11-12 ezer követőm van. De gyakorlatilag most tényleg a saját kis szórakoztatásomra csináltam meg ezt a műsort is, a CBS-ét is, és a Lendai az pedig nyilván itt a saját verseimből csinálok zenéket, és igazából az lesz a cél, hogy minél jobb zenéket tudjak nektek átadni. Ez itt lehet egy szivarozásnak a háttértörténete, tehát ami azt jelenti, hogy ha mondjuk egy szivarozáshoz leültök, akkor a szivarozásnál tudjátok ezeket a zenéket használni, de mellette lesznek rock zenék is, adott esetben edzéshez, vagy vezetéshez, vagy bármi, amit szerettek, ha valaki szereti azokat is. Úgyhogy mindenképpen ezt mind a Spotify-on, mint a YouTube Musicon, de hogyha itt az Instagram alá akartok belerakni egy zenét, már az Instagram és a Facebook is tudja ezeket a zenéket megtalálni. Lendai az előadó, igazából ezt beírjátok, akkor már megtaláljátok az ott lévő zenéket. Úgyhogy, ha használjátok, azt köszönöm, ha meghallgatjátok, köszönöm, és majd jelezzetek vissza, hogy tetszenek-e a zenék, tetszik-e a műsor, tetszik-e a nemzetközi műsor, oda is tudtok írni nyugodtan. Úgyhogy ténylegesen próbálom így mondhatni azt, hogy a kis művészi vénámat kamatoztatni. De most már van unboxing videó is. Most már van az első unboxing videónk, az ez. Aztán majd reklámozni fogsz WC papírt, minden. Az nem én vagyok. Pelenkát. Na. Pelenkát azt nem reklámozni fogok, azt már vásároltam. De látod, a normális influencer lennél, akkor kapnád ajándékba. De nem vagyok az, hát De azért hát még lehet. Megvettük az első pelenkát, úgyhogy még azt se tudjuk, hogy mekkora lesz a gyerek. Ja, azt hittem magadnak. Ennyi idősebb már gondolni Ennyi kell. idősebb már gondolkodni kell, így van. Az a jó, hogy te is ugyanennyi idős vagy, úgyhogy... Azért mondom.
megelőzve az óriási forgalmat, én nagyjából ezt a műsort így igazából be is fejezném. Én nagyon szépen... Hát neked igen, nekem nem. Én akkor fáztam elég sokat. Szóval nagyon szépen köszönöm azt, hogy visszahoztál ebbe a kis interjús részünkbe, mert hogy tényleg, talán lehet azt mondani ténylegesen, hogy ilyen konkrét interjú az most te voltál a legutolsó. Nem még volt. Annak jó is volt a nézettsége. Annak jó is. Reméljük ennek is. Reméljük ennek is. Ha tetszett, természetesen osszátok meg a barátaitokkal, hogy pedig nem tetszett, akkor osszátok meg az ellenségeitekkel, hogy ők is szenvedjenek. Én köszönöm, hogy a különböző csatornákon, a CBS Szigászon és a Lendain is elkezdtek minket követni. Nagyon hiányzik mindegyik csatornának, nagyon kevés követője van. Csak egy like-kal, követéssel az algoritmus fel tudjátok dobni, vagy akár, hogyha hozzáírtok egy szöveget. Azt is megköszönöm, köszönöm szépen neked azt, hogy itt voltál, és természetesen... Én köszönöm, hogy itt lettem. És természetesen nagyon szépen köszönöm a Sunhill Bistro és Skybar-nak azt, hogy ezt a műsort meg tudtok itt csinálni. Ti pedig ne felejtjétek, csak füst és más semmi. Sziasztok! Sziasztok! Hát este fáradtam, hazatérve, ajtót nyitsz, és senki sem szól hozzá. Régóta magadnak egyedül élsz, férfi vagy, hát nincs kit már csókoljál. Belefáradtál az ismeretlen, barátoknak mondani jól vagyok. Öregen, de így telt le élete, s peregtek a percek, hónapok. Megviselt a nap, s megviselt az év, de egyre közelebb vagy célodhoz. Lehet, hogy ám párszor vétkeztél is, de humidorod este feloldoz. Koncsúlja már hol, kisimul a lét, hát benned elcsitul ma minden szél. Határok elolvadnak, nincs már tér, így pihenhetsz, barátom, Istennél. Oda is lépsz, ajtaját kitárod, és a szokásos illata fogad.